Gazdag ember, három fia, magyar népmese. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy gazdag ember. Egyszer ennek a gazdag embernek, korig égett az egyik tanyája, nem maradt abban egyebe, csak a kertanyás. Uzsorás, szipolyozó volt egész életében, hát valamelyik károsú bosszúból volt. Bánkódott rettenetesen, de a papja se tudta mással vigasztalni, hogy halála után okolbeli tűzben fog égni, mert igazán úton szerezte a vagyonát. Az meg lehet, gondolta magában a gazdag ember. De még az is megeshetik, hogy fölperzselik a másik tanyámat, meg a házamat is. Aztán akkor kívül él meg a három fia. Addig gondolkozott, míg elhatározta, hogy valamilyen mesterségre adja őket. A nagyobbik katonának adta, mert az nagyon nyalka volt, a középsőt Kovács Jánosnak szegítette, a kicsire meg azt mondta, jó leszel te fiam, Borbéba. A három fiú nem bánta, legyen úgy, ahogy az apjuk kívánja, mert egyik se kedvelte a paraszti munkát. A nagyobbik úgy gondolta, könnyebb lesz majd sétálgatni, fényes kardot villogtatni. A másik kettő meg abból volt, addig se kell kapálni, kaszálni, amíg az inas eszendő tart. Elment mindenit a maga útjára. Teltek, múltak az esztendők, a gazdag ember öregedett, eddig se volt már fiatal. És egyre csak azon járt az esze, miképpen szabadulhatna meg attól a pokolbeli tűztől, amit a pap ígér neki. Te bezzeg a három mákvirág fia nem gondolkozott semmi se. A huszár Mulató, a Kovács, meg a Borbé a lányok körül legyeskedett. Egyszer kapják az üzenetet, hogy menjenek haza, mert az apjuk közeleg nézi a végóráját, aztán látni szeretné őket. Haza is meg mind a három. Gondolták, ha megkapják az örökséget, még szebb lesz majd a világ. Azt kérdi az öreg a katona fiától. No, kedves fiam, milyen katona vált belőled? Höhöj, kedves apám uram, nincs a császárnak még egy ilyen derék katonája, mint én vagyok. Úgy forgatom én a kardot, mint senki más. Minap is a parádén ért minket egy irtózatos zápor. Bőrig is ázott az egész regiment, csak én maradtam száraz. Megkirántottam a kardomat, aztán olyan gyorsan forgattam a fejem fele, hogy elvertem magamról az esőt. Az öreg rábólintott. Örülök, fiam, hogy ilyen derék katona vált belőle. Téged nem kell félteni. Aztán a középső kérdezte. Hát te, kedves fiam, hogy vagy a mesterségeddel? Ahaj, kedves apám uram! Nincs még egy ilyen kovács legény a rézi, azon túl meg nem. Tegnap is elnyargalt a műhelyőt egy fényes hintó, négy ló előtte. Lekiáltott róla egy fenemagy úr, hogy ki kellene cserélni a lovak lábán a patkót, de nincs idejük megállni. A mester csak kaparta a fejét, aztán még ő kell már a fejét kaparta, én futtában megpatkoltam a négy lovat, egy szúszó se kellett megállni. Az öreg erre a szóra is rábólította. Sokra vitted a mesterségeddel, fiam, neked való hivatal találtam. Hát te, kedves fiam, érted-e a mesterségedet? Hogy értem én, hát mi sem bizonyítja jobban, mint hogy tegnap fogadásból egy nyulat, futtában kopaszra borotváltam, egy vágást sem ejtettem rajta. Az öreg erre is rábólintott, aztán így szólt a három fiúhoz. Látom, fiaim, hogy mind a hármútoknak kenyér van a kezében, megértek a jég hátán is. Nem vagytok rászorulva az én vagyonomra, így hát avval megválthatom magam a pokolbeli tűztől. Elhívatta a papot, és átadta neki minden vagyonát, hogy ossza szét a szegények között. A három fiú hoppon maradt, s mérgében világgá szaladt.